hasonló, de egészen más. Mert hogy jön egy Eclipse Sanyival, és ez az Engine kategória, X-House kategória, amely nem akármit rejt a motorháztető alatt. De ezt a hangot ti is hallani fogjátok, remélem, hogy hamarosan. És hogyha kiszáll az autóból Sanyi, akkor azért köszöntsük nagy-nagy tapsol, mert 2 díjat is besöpör a srác. És egy különleges ajándékot is fog kapni, amiről még egyelőre nem beszélek. Na most figyeljetek! Halljunk egy kicsit a hangját, Sanyi! Nyomd meg egy kicsit, hagyj halljam a hangját! Hallottátok? Köszi! Gyere, Sanyi! Egy gyönyörű Mitsubishi Eclipse. És az Engine és az X-House kategória nyerteseként köszöntünk. Szívből gratulálok! Gyönyörű a vas. És hogyha azt mondom neked, hogy 2 külön díjat kapsz vele, akkor mit mondasz? Természetesen örülök neki. Oké. Mert hogy van egyszer az Engine kategória serlege és kupája, valamint a Japanese-et, az East Block egy különleges festett sisakkal ajándékoz meg. Szerintem ez jól jön, nem? Ez jól jön, nem? Természetesen jól jön. Akkor hozzúgjon egy nagy-nagy taps azért a gyönyörű munkáért. Nagyon-nagyon szép az autó. Ez az Eclipse egyébként is a szívem csücske, de így meg aztán pláne. Jönnek a csajok és hozzák az ajándékaidat, oda néz. Ott jön egy 2 serleg, és jön egy különleges festett sisak is, amit aztán ki is fogunk bontani, mert ezt muszáj megnéznem. Tudod, én egy ilyen kíváncsi típus vagyok. Na és az 50 000 forint értékű ajándék. Oké, segítesz annyiba, hogy tegyél le mindent a kezedből? Mindegy, most már megnézzük. Kíváncsiak vagytok?